botrányos 236 win per 353 boost. 6-8 7,9-es KD-a. Nem is masz. Csak ez az jó szar az a gyerek. Csak 20-ra keresett sózott, az jó. Fájlok, hogy egy. Ez is annyira nem rossz. Menjek el, Kozma. Micsoda? Brandon. Még legalább egy 1000-es. Mondjuk most 3v3-ozunk. Nekem terem is úgy itt. Vagy csináljuk. Nem. Norbi, ez a dueling? Micsoda? Mert ezt a fájt. Azt nem meglátjuk, még lénre mennek duolva. Ja. Ez igaz. Na jó, én megyek, majd még leszek. Ja, jó. Jó. Hát csak. Norbi segítened kéne. Ja. Fú, rég volt már, és rossz a masterizm is, mint állat. Ez nem jungle van, de mindegy. Most ez lesz. Szerintem ott lesz fent a dueling. Tök mindegy, ha fent lesz a duolén, akkor cseréljetek egyet, az kész. Azon nem múlik semmi. Biztos, hogy a solo lane fogom szarra izélni, szarra gankelni. Ja. Úgyis Timo lesz solo lane-on. Jó, itt a Malphite. Jó, akkor megyek fel szerintem. Ja nem, Timo Malphite, jó. Na pont olyan szó ellen vagyok. Ez... Timo Malphite jó, az neked még jó is. Mi? Timo Malphite az még jó is. Ja, nekem is. Amint csak az a vagy, hogy szinte egy kicsit szar vagyok még. Egy kicsit. Semmi farmom nem lesz, úgy jó vagyok. Nem baj, nem lesz. Majd a Norbit szarrá fideltetem. Nem beszarok. Fél hátném vagyok már. Szarok is kettő Timo. Ja, jó van. Aki lazán. Jó, szép. Köszi. Tudjál. Mikor esik a heal? Jó kérdés. Azt nem tudom, hogy vágom annyira. Ne sem. Régen valami 3, vagy mi ez? Ja, 3 percen esett. Olyan régen olafoztam, hát a jó Isten. Én szóval mostanság játszottam részinnel. Szedd fel az oltárokat. Mindjárt ráviszom. Ezt tudom amúgy, hogy HP-ból se ez az ám. Hoppá. Hát, road image-be. Nem vittem az altárt. Még a miénket is, aztán kapunk egy kis buffot. Hozom a healt. Vittem a fight. Szinte előny van. Ó, bazd meg. Kéne háp. Norbi. Nem figyeltem. Hát lelassítottam, szóval az úgy már elég lesz, nem? Jó, szép. Tényleg. Ez is meg lesz, ha jössz. Lopápi. A minionra kúztam. Jó. És amúgy ilyenkor nyugodtan adom át, nem tudom meg. Ja, nem az, csak itt nyomogatom, de semmi. Szép. Gyönyörű. De szarok. Gyönyörű volt, Norbi. Köszi, neked is. Jó, itt ne vesz még el az is. Most már csak farmolni kéne. Ha meg van 3 tornyom, akkor már GG.
Geci Szarheimerről játszani, bazd meg, így ez szint. Ide pont jó. Főleg, hogy dual lane-nel lejátszol. Pont jó. Meg szerencsésebbet fektetni. Ez tényleg jó lesz. Tornyaid miatt rád sem elnek menni. Csak levelhatnál majd. De mivel Timo jött botra. SS. Ó, véletlen Tesó felszok. eltűnt. És lehet, hogy megvan a 6-os. Nem, itt van. Hát ha nincsen meg a izé kúztak akkor eddig nem sok üzlet zavar. Hát azt nem tudhatod, hogy jungle-ben nem húzza fel. Most nyomadhatjuk a fightot, amúgy sokkal erősebbek vagyunk már. Kéne az ultim. Tudjak rúgni. Lesó tudat alatt. Még 5-ös. Itt a Malphite. Ez hal. Nem hal. Jó, van úgy. Viszont a Timo az halhatna. Ez nehezen fog. Hú, de lassan érkezik a izé. Vigyázz, mely a szó megy. Tudom, itt van. Ott a gólemeknél. A Timo meg itt van boton. Igazából láthatatlan. Nem, itt van boton. Ja, látom, hogy én van. Kiszedjük toronyaló? Vagy? De nincs rugásom. Szép. Nem is kell. Nem azt akartad zózni igazából. Gyere, figyelj, Malphite. Slow. Kapta. Még a boton. egyszer. Hoppá. Szép. Ne. Jó van. 20 szekúrt, Jani, nem tudok rúgni. Pussolom topot. Mi ezt te? Jó, én visszamentem. Itt nervelt fel a hét. Ott a heal. Meg vagyok 6 és van ultim is, úgyhogy ó, bazd meg. Nem bírok oda menni. Hm. Hogy gyere, hozd ide. Mond 2 tornyom. Flash is van. Aha. Fuss, Ricsi, fuss! Azt a kurva! És Geci pont nem vitt el a torony. Jó, hogy ott nem letáltad semmit. Nem baj, Nincs más. több szintű vagyok még Hát. mindig, mint az összes. Nem lehet ott Hát átadni. igazából nem érnek semmit, csak nem volt itt nem tudtam lebekkelni. Nem lesz meg az anya, addig szar vagyok. Itt meg az a vagy nincs, csak lent boszorkány gecél. Az meg ugyanaz, az anya. Ez. Azt hittem át lehet flashalni. Hát ez nem olyan, mint a izé. Azért meg két dolgot nem lát. Nem úgy látod, az van. Jó. Topra jöttek. Nem jöttök? Duolén? Már Nem Nem tudom, de nem tudom megverni őket. Husszák, úti, jövök hátba nekik, level 8 vagy Már 3 starsz rájuk. És a Malphite-ra biztos. Jöhet. már szétbaszom a jaslót. Azon nem vagyok. Ennyit kell. Kezdtem meg a jaslóm. Ennyi időrak. Azt nem kéne. jó, elbasztam. Na, Aha. na és megint valahol. Nem, jó. De miért nem rúgtad vissza amúgy? Hozd meg és beleflasheltem. Miért nem rúgtad vissza? Nem volt CD. De volt ultid, láttam. De a végén volt, igen. De mikor elkezdtünk feltenni, akkor még nem volt. Pont akkor ment el, mikor a Malphite bement. Olyan hülyeséget csináltam, túl greedy voltam. Én beleflasheltem a Timo gombába. Vissza kéne cserélni a lane, mert szétbontották a top lane-t amúgy. Most bejött neki. A kurva anyádat! Menjél rájuk.
Soha nem halsz meg. De. Hát de még egy izét se tudok eldobni, a faszom ki van. Hát jó van akkor. Hagyjuk. Na menj. Ott a Ott meg jasó. tudom ölni. Úgyhogy a só az csicska, az Nem sem tudom megölni. papírgeci. De nem, az még egy gombát már el sem tudok eldobni ám. Amúgy. Ez a geci tímóra. Az megint Megelőtt. úrid lesz. Hát és nem halt meg. Ennyi HP-ja maradt. Ja, amúgy greedy vagyok, nem baj. Ez De mi a amúgy, faszom? amúgy baj. 3-4 vagyok. Elsőt meg tudom kapni is. Ez most lol. Jó, pusoljuk, mert 100. nagyon nulla a push, amúgy pusolni kell ezen a mapon. Nekiállok defenzíven játszani, farmolni. Most találjanak már a nélre. Nehogy is. Jöjjön. Ez komoly volt, most ez tényleg? És mellé dobom a gecis kútba, azt meg. Kiégek. Nem tudom, geci, mit vegyek. Már akkor rákot ez a geci. Azt úgy. Kajak leépít. Nem már, ez szopat engem. Ez szopat. Ó, mennyi fajértolok, geci. És a kúja, érted? A kúja miatt nem bírom megölni. Bocsánat, hogyha normálisan azt De tornyom sincs olyan korán. Semmi. 96, kemény alfém van. Ó, sem. Na, nincs kum. Ötszek, bért ki, ne. Hogy ne gondoltam volna. Rohadt undorító team. Mi van veled, Kozma? És persze, geci, hogy a... Faszom, csicska geci. Nem tudom, ez nagyon nem jön most be, vazd meg. Pusolni kéne valahogy meg de nem tudok én se defen játszani, mert belejött az elején, most meg már szar. Az a gecis team, azt szét kell baszni, mert amúgy az sebez a legtöbbet. A Yasuo az lófasz. Többet sebez a turret, mint a Yasuo. Bronz 5-ös amúgy. Ja, csak most alapból a is keci tankos. Meg az is kell sebezni. Majd, hogyha meg lesz a utca. Elviszem az oltárjukat egyből. Nem tudom, bazd meg. Nem tudom, a fajtás semmi se sebben. Neki Menjenek, nem. defeljetek. Most már akkor se hozom ezt a tornyot. Már felmennek rá, menj vissza. Észrevettem. De mit sebez ez a tíma? Azt mondom neki, van egy idő, figyelj. Ja? Kéne hütne, azt nem kéne. Na, fight! Semmi nincs. Amúgy. Semmim nincs. Sajnálj, semmi. Kajak! Mellé nyomtam. Azt a kurva anyád. Elveszem az altárt. Akkor ne. Nem is Kajak, meg mellé nyomtam. Nem lesznek rosszak a fightok amúgy. Ja, az a gecis Yasuo elkap, bazd meg. Kell kerülni. Ez a lándó flash-nél fog azt tudni. Pusoljuk a léneket, ne hagyjuk őket én is. Le kéne backálnom. Ó, bazd meg. Itt a Yasuo. Aztán egy papír vagyok. Jé, mi a... Bocsi, de a teamot megöltem, nem? Jó, meg én is megvan.
Akkor nem. Fel fog ezt tekkelni. Nem? Ez egy vicc. Hogy nem tudok megölni senkit, azt az elején meg hogy ment. Azt tessék 6-5. Egy jó. Igen. Hogy a faszomba... Csicskák. Látom, én megbaszom. Mindjárt. Mi van? De az anyát sem bírom bekapcsolni, hely! A faszomat! Köcsög. Hát ahogy nem tudom. Kajak, amúgy egy nulla szar lettem. Timo Most lehozza. ilyeneket amúgy meg Lotos toronyra menjünk már rá. Timo mióta tud ilyeneket azt, hogy... Mert ne vidd Hány már a toronyá- farmom, hány ne vidd a toronyá- farmom. Hány toronyán le tudnánk szedni a izét? Nem kajakkozma, te vagy a legnagyobb szintű. Akkor kurva anyádat. Itt a jungle több XP-t ad, mint elején. Mindenhol a gombát. Muti? Tényleg. Törjük be a tornyot, gyertek. Ja, lebekkelek, utána felmelt izére. Az van nincsen tornyom, a De ne kurva. bekkelj, de törjük már be. Tehát... Be kéne, akkor legalább Na, pushol itt a malfajt, itt a malfajt. Nem Aztán tudom. meglátom saját magam. Ja, de én a Timót nem is sebeztem meg. Egy rúgásra van HP, vagy izém. De... inkább nem. Hát de miért nem? Mert abban belehaltam volna én is, az most miben jobb. A gecis Timo Blind-dal van a probléma. Nem is értem Az a baj. Timóval, hogy a faszomban lesz probléma, hogy veszem az összes resistens itemet az egészre. Venni kell egy abisszát mindegyikünknek, neked is, meg nekem is. Persze, nekem is. Legalább a blindot le kell tudni szopni. Majd Abyssát veszek Olafra. Botot kéne pusholnunk. Az a 100 valahány gold is a türetér is jó. Menjünk már amúgy Rosanra, le tudnánk. Nem hiszem, hogy le tudnánk, de hát próbáljuk meg. Hey, mit Csak ha abba belebukunk, akkor szerintem ott fel is adhatjuk a meccset. Az igen. Az olyan. Vegyél cipőt, Ricsi, Magic Penes cipőt. Nézd meg a gombál, geci. Jasó egy szar amúgy. Persze, semmit nem ér. Győzöz a geci Malphite meg a Timo. De hogy a faszomban lehet Timóval játszani? Menjünk Rosanra, gyere Hütner. Út is töretet pakolj le. 90 HP. Siess. De itt van nekem alattunk, így akarsz neki állni innen sorozni. Hogy mi ez? Hát ha bejönnek, gyere már. Nem jönnek. Jó, Akár menjünk a... le. Basszuk meg, 3 vagy 2 van. Már nincs. Valahogy jöjjétek meg, mert nem tudtam vele mit csinálni, és már idegesít. De már nem fog be, menj be. Nem tudok bemenni. Nincs semennyi HP. És már kún sincs. Ott van, jó van. Öld meg, Ricsi. Vagy valamelyik öltök. Ó, de szép volt, jó. Jó, hozzátok a üzét. Hozd az altárt, hozd az altárt. Azon át tudsz bekkálni. Majd meg is. Nem van. Nem ér oda. Most már fullad. Ultim az amúgy kurva fasza ide. Ezek ellen. Se blind, se felütés, se semmi CC nem ér.
Na szedjük le a nasort, most már le tudjuk szerintem. Csak kipussolom a lént. Ugye ennek rájöttem, hogy Roshan a neve. Nem Nasor, hanem Roshan. Korosan. Vagy nem? De. Szerintem Roshan. Nincs Jó. ulti. Nincs ulti. Az baj viszont. Az túl ult is tudat kéne. Mindjárt van Mindegy. ultia, mindjárt van ultia. Azt várjuk meg. Pakolgasd szüreteket. Tehet közben, azt majd leteszed utána, most már nem kell sok idő úgyse. Mennyi szek még az ultit? Tehet, Jó, akkor már. de a tureteket szar helyre pakoltad. Ja, jó. Mindegy. Ultiz. Ult is, jó, Á, hagyjuk, most már ez mindegy így. Gyertek vissza, gyertek már onnan. Hallod, el fogunk halni. Gyere már Már onnan. tök mindegy, most mit csinálsz? Most elvisz inkább az enemi. De hogy viszi el? Vagy nem, kiosztuk rá, ja. Hát ennyi voltam. Tök lazán. Nem menj haza, mert nem tudom megvédeni. Figyeld, addig a streamolódik, az tök lazán ottan ütödet. Ezek össze fognak ám csukni. Nem Megyek, baj, nem megyek, baj, figyelj. megyek. Hadd jöjjenek Megyek. be torony alá, jó lesz ez. Ott van a? 10 szek a flash-em. Semmit nem is sebzek amúgy. Menjél Hütner, valamit csináljál ott. Lekibírálták a teljes junglemet, na szopas. Az nem lesz jó. Hát nem. De nem tudok mit csinálni. Hát, de egy dolgot sem bírok. Hát, a szomat most már. Na, van ultid. Erre jó. Hát meghaltál. Istenem. Streamolódik. Vagy az is Timo, vagy kapja a Lee Sin segített, az is jó. Úristen, bazd meg. Nincs manája, csak fussá. De azért shieldet nyomj. Hát, ha van mégis. Mindjárt feljött neki, meg kell megmondom, lesz sírtam. Jó. Figyelj, ő meglepődne, hogyha utána jönne, nem? Egy picit besírnék rajta, igen. Ha arra gondolsz. Vagy Lissin ellen nem annyira kéne torony alá menni. Felfúrtad. Apjedes picsába. Tímot ki kell kapni, és akkor megnyertük körülbelül a fightot. Jó, én egyre tankosabb vagyok ám, amint láthatod. Nekem még semmi appim sem. Amit láthatod. Ezután veszek egy Spirites szerintem. Aztán egy... Annyi az, hogy mind a három tornyomban Először egy szemfejelt akarok, hogy sebzés legyen. Régen ilyenkor már kokacos, ez van. Láthatod. Rúgd be ide a tornyaim alá? Mi? Be tudod rúgni a tornyaim alá? Nincs vardom. Ja, most már húl sincs. Gyertek föl a nasorra, nem? Vagy Tornyait szarom hallottak. le mi az. Megyünk. Jó, kapta a sebzést amúgy. Ott van, megint kapta. Nem, geci. Hát de megint nem bírom benyomni. Az viszont jó út is tudat volt. Na, azt hagyjuk, hallod, Normi? Menjél tolba topot, én meg betolom botot. Vagy... Azt mondtad, hogy nem bírok időt. Most úgyis lebekelt. Fasz, a Timo nem bekelt. De nem is meg tudom fájtolni, geci, mert levelt. Ja, én meg 15-ös vagyok. Nyilván, fájtolni. Ha bántol, akkor sem lesz a Zonyája. Nem tudod betolni még jobban? De, csak tartsd ott. Hát elment. Szerintem Elment biztos. onnan. Ez innen elment. Fordít. Oké. Aha. Nem ment el. Szép, nagyon szép Kozma. DC move. Vedd fel a izét, megyek Mordi. Most behalok ezért, de megéri.
Segíts. Tolok rajta még egyet, nem jönnek föl Ott majd rám. vissza. Nyugodtan. Húzzák a Timo, addig még tolok egyet rajta. Én megtoltam, majd megcsináltam azt, amit csak lehetett. Ott van, megöltük a izét is, toljad csak. Vigyázz, megy a Malphite. Az nem baj, még nem ér oda időbe. Toljad csak, botot szétvertük közben. Timo. Nem, ezt csak ennyire tudom betolni. Viszont az altár, aha. Értem, hogy ti csak A úgy jókat. csináljátok a Jó, dolgokat. veszek most még egy spiritet. Mert szerintem armorból ennyi elég, meg HP-ból. 40 szekújtunk van. És hát Meg egy- armorból egy Sunfire elég, nem? Az Ja. ellen a szó ellen. Persze, hát az nem sebez semmit szinte. Hát még, ja. Mindegy, veszek még egy spiritet, Legyen aztán... és akkor attól tényleg nem sebez. Veszek még egy spiritet, aztán izét veszek, boterkát szerintem HP alapon is üssek valamit. Mert nagyon nincs sebzésem amúgy. Ma a fighter kell a HP és nem így. A Timo az meg nem tudom, azt tud burstolni kéne. Majd azt megpróbálom kikapni. Jó, Ja. hát igazából csak feedelnek amúgy meg farm. Jó, öljük meg a nas, vagy spoke-ot. Spider. Men. Jó, itt van. Nézd meg! Nem ütik? Jó, nem. Nem. Simon. Meg igazából simán le tudna. Ja nem, nincsen smite-juk, akkor nem tudnak. Meghaltam. Azért mondom, gyere. Menj onnan. Jó. Vagy a szó az geci jó. Meghaltál Nordi. Az szép. Az jó, szép. De azt nem mondod. Szép. Nem Csak tudok az nem. segíteni. De így igen. Tökéletes trade. Lebekkeljünk. Nem tudom, meg tudjuk ölni őket szerintem. Kéne energy. Nekem meg V. Be fog nekem jönni. Veszem észre. Túléled? Nem. Fuss. De hogy tud ledarálni még most is ilyen könnyen? Nézd már meg mit vett. Hát leszarom igazából, hogy mit fog Hát, csak ugye az akkor elég sokat segít, hogy... Ilyen könnyen bedarálta. Melyik? Simon. Timo. Meg azt nem értem, hogy 126 Magic Resistem van, és akkorát vágnak belé, mint állat. 176 Magic Resist, na. Ja. Mennyi HP-t van, 3 az a 2. LOL. Ide repült a blind. Ez a line, ez még besebzett azért. 2000 gold és megvan a spirit. Utána szem kellett volna. Most Mit? már meghalsz. Ja, gyertek, együtt menjünk. Le is szarom már ezt, ugye. Nem tudom, sőt, 4-12 vagyok szerinted, jó érzés nekem. Ranked, mondtuk, hogy ilyen lesz. És ez ráadásul még csak egy Egy merre már 3 Hát ez még csak igen, 3v3. Egy merre már geci rég játszottam. Hát jöjjött be tudod milyen az? Úristen az. Öld meg, rúg vissza. Rendben. Basszás. Ugyannyi azt Dara. rám nem figyelnek, akkor lebírom tenni az ultisnőt, aztán meg nekem már kész is. Ennyi volt. Az gyorsabban halljon meg. Nem ám elszoksz. Köcsög. Ki volt meg bírjátok fenn? Ja, azt meg kéne még ölni a teamot, azt pusholjunk, gyertek. Nem, Drake, vagy az a szar. Faszom már Jó, mindent. de ahhoz kéne hütnának a turetje, nem? Ja, Van. kéne, és van is. Inkább Timo. Jó. Direkt megvettem ezt a Morellion-t. Gyertek, Nyernek mert még csak gyertek, meg úgyis sok idő még élednek. De úgy, hogy ne lássa legalábbtőleg a izé. Jó, rakd. Jó, Egy ulti. Én is vagyok már olyan tankos, hogy elbírjam amúgy ezt a szart. Puszak smite. Nem is kell smite. Szép. Gyerünk, Timo. Oh, Nem. Jó, back, aztán mindenki vegye meg az itemet, az jöjjön. Jöhet? meg nem a... Meg egy oltárt hozzunk majd el. Ütnál hozzá az oltárt, azon be kell.
Na 222 Magic Nem is tudom, Resist. Geci, hogy egyáltalán vennem kéne Magic Resist-et, a faszom sem minek. Hát azért, hogy ne öljön szét a Teemo, meg a Malphite-nak a seb. Ez armor. Hallod, tudod mit kéne csinálni? Leragozgatom én ebbe a szarba a szornyaimat. Így. Nem, most azt kéne csinálni, hogy megöljük őket. Jó, szép megölted. Jó, gyerünk akkor mostant. Úristen! Az is szép! Megöltétek! Szép! GG ez! Most betörítek, aztán meg ennyi volt. Hát ez kurvára nem ez. Nem is sebzem, Geci! Menj rá! Valahogy slow volt le. Nem menekült. Hát az nem fog bograni. Nem tudom, itt megpusom lent az Amazon. Ne, inkább hozd el az oltárt. Ja. Én meg addig húzom defelek. Nem, defelek Kapják a nem. minionok a buffokat. Dig, de az a Tudom, azért menjél, hozom a minion buffokat. nagyon papír az a Yasuo. Azok kéktem. Csúnya. Tényleg azt hiszem, hogy a... A Yasuo két szek. Viszont van ulti, úgyhogy nem tudnak megölni. YouTube. Kajak torony előtt tölögeted az embert. Annyi háttéd van. Az nem lesz jó, srácok. Hogy ne lenne jó. Hogy ne lenne jó. Megöltük. Még Hozzá, talán hozzá. túl is éled. Nem. De akkor szar volt mégiscsak, igazad volt, szar volt. Kalap szar volt. Így egy fos. Na jó, ennél több nem tudom, hogyan üt belém ennyit a Teemo. Azt igen. Fél AP. Az jó. Az jó. Szép. Az Jó, jó. megölte. Jó, az meg már nem tud lendelni egyedül. Nem. Na. Boterkát vegyek szerinted utolsónak? Ezért ma volt. Harmoniuszt. De miért? Hát már van 260 Á, jó. rezistem. Csak hát az meg ugye adja az shieldet. Bár jó, akkor vegye botárkát. Hát szerintem nem tudom, hát nézd már meg Egy ott a izét. bench Mi meg a a izé. faszomat? De lehet, hogy a Ja. szó ellen is kéne már buildelni. Last Whisper. Yasuo alá egy 100 armor bőven elég. Vagy botárká, vagy az a... Hát nem boterkát veszek, ja, lesz armor pet. Jöhet az. Meg alapból 3800 HP-n van. Na, mi nekem van nem most a legnagyobb torony sebzés. Na jó, menjünk együtt, gyertek. Az a baj, hogy hütnát elég gyorsan kikapják. Mi a hütner, csak lerak egy ultit, az tök mindegy, hogy meghal-e vagy nem, a tornya úgyis ott sebezget. Viszont dupla artárik van. Nem, hát van zone. Ennyi voltam. Bebírtam még egy tornyot. De jó vagyok, de jó vagyok. Keci! Ha, gyönyörű! GG. Ez így, ez GG. Azt a kurva. Mi a faszom volt az a my fight? Majd fight. 10 HP-n voltam. Hogy gyere, tankoljuk ki? De miért nem én tankolom amúgy? Mindegy, igazából ez már úgyis GG. Nem is GG. De, jönnek a végén. De GG legyen. Ma nekem Azt nem egyen... tudod kitankolni. Nézd, Aztán figyeld milyen gyorsan lő. nem tudod. De GG. Szép volt, srác. Ja. Azért basszom. Ne, várj, még ne tölt be. 3 farmot. Hadd szedjek össze. Mert... Nem tudom, csak úgy vízből, meg úgyse tudnák. Ne üsd be, direkt futkozzunk körülötte, azt majd utolsó hitet, mikor már nagyon lelovozódunk így. Ne, leütj Minionnak. Ne üsd bele. Nézzetek engem! Én már nem vagyok fegyvereket. Rá. Ja, még így is meghal. Figyeld. Aztán a végén nem tudjátok leütni, ám is már levet, ne szórakozz. De hogy üti? Hát nézd már meg, a minionok leütik. Nem, már most leütik a minionok.